Lassan átadásához közeledik a gyógynövénycentrum itt Zánka határába. Állítólag már e hónap végén meg lesz az épület átadása. De itt a háttérben most magát a telephelyet látjuk. Nem tudom, mondhatom-e azt, hogy egyelőre csak egy fóliasátor. Lesz-e itt még fejlesztés, mert a gépek dolgoznak, meg az asszonyok is? Természetesen, sőt még a fóliasátor sem fog itt maradni. Ez egy ideiglenesen felállított szaporító állomás, ahol a növényeket előneveltük. Gyakorlatilag, amíg az időjárás nem lett olyan állapotban, hogy kirakhassuk a növényeket, szaporítás, magvetés, dugványozással készítettük elő itt a növényeket, és aztán most a földmunkálatok, amit a hátunk mögött zajlanak, ezek már az utolsó nagy simítások a kertnek a területén. Ez gyakorlatilag egy napon belül elkészül, és utána már csak a finom munka van a haba tortán, a növényeknek a telepítése. Ugye ez a legfontosabb minden kertépítésnél, az előkészítése a területnek, a megfelelő vízellátásnak a biztosítása, kiépítése, és utána lehet majd a szépészeti része, a frizurának a rendberakása és a különböző támfalaknak az elkészítése, a növények kiültetése. Az épület, hát reméljük, hogy a hónap végére sikerül olyan állapotba kerülnünk, hogy most már a szélesebb közönség is besétálhasson az ajtón. Azért még nem látjuk annyira közelének a megnyitás időpontját, de reméljük, hogy június folyamán meg tudjuk nyitni a gyógynövényvölgy látogató és oktatóközpontnak a kapuit. Itt körülbelül hát egy olyan 2 hektárnyi területet látok, de lehet, hogy még több, ahol szőlő is van, egy pár őszibaraszfát látok, valamint egy nagy gödör, amiben zsaluzási munkálatok folynak, illetve félbehagyva. Mik fognak még itt elkészülni a földmunkán kívül? Hát a gödörben igazából nem is zsaluzás, ez csak egy előkészítő kimérés volt. Egy ilyen könnyű szerkezetes üvegházat rejtünk el a földben. Ez több szempontot is szolgál, a földbe rakása egyrészt a téli hővédelem miatt, másrészt a esztétika miatt, így nem áll ki a területről, hanem szépen egy kertbe, illetve a szülőterületbe simuló felületet fogunk kapni a végén, hogyha elkészülünk. Maga a kertnek a felső részén látható szőlő az ugyanúgy meg is fog maradni, ahogy volt. Ez még a régi telepítés, amit annó még a TS telepítéssel együtt raktak el ezen a területen. Az alsó területen pedig felfrissítjük a szőlőt, és egy gyógynövényes asztalokat, parkokat, támfalak közötti területeket alakítunk ki. Ott is természetesen próbáljuk a szőlővel kombinálni minél többet. Tehát a célunk az, hogy minél inkább zöld és minél inkább látványos legyen az alsó része a területnek, a felső része pedig az fontos, hogy tájba illeszkedő legyen. És a szőlészettel kapcsolatos növényeket helyezzük el. Azokat a növényeket tudjuk a szőlő mellé elhelyezni, amik egyrészt a szőlő növekedésében segíthetnek. A növényekből készített permetlevek, azok a szőlő kórokozói ellen talán védekezést jelentenek. Ilyen jellegű kísérleteket szeretnénk folytatni az elkövetkező években. Különböző gyógynövénykivonatokkal, különböző kórokozók ellen akarunk harcolni, illetve a szőlőtermesztésben használható biológiailag készített biopermetleveket kikísérletezni ezen a területen. Azt látom, hogy itt az egyik szőlősor tövébe most éppen mentát telepítenek, ültetnek az asszonyok, de már van ott málna is. Így van. Hát az, hogy málna került a szőlősor közé, illetve menta, elég prózai az oka. Még a kerítésünk nem áll, és addig a vaddisznó járás, ami itt elég erős a telken, ugye a vaddisznók azok megesznek mindent, ami nem elzárt, úgyhogy a mentet viszont az erős illata miatt kevésbé szeretik, hát a málnát meg a szúrosság miatt nem fogyasztják el, úgyhogy ez a kettő növény, amit megkitehettünk korábban is, még a kerítés végleges felhúzása előtt. Viszont hát a minden igaz, akkor a héten elkészülünk a kerítéssel is, és akkor utána már a teljes telket tudjuk ültetni. Tehát ez aztán a kimondott biológiai védekezés. A telek határon még látok piros gégecsövek csonkokat kiállni a földből. Ez mi célt szolgál? Azok itt egy napelemes öntözőrendszer vezérlésnek lesznek ő a csövei. Az vehetőleg a jövő héten fog valamikor érkezni. Hát két nagy napelempanel lesz itt a hátunk mögött, ennek látjuk itt a csonkját, ami a fönt helyezünk el egy víztartályt, egy 10 köbméteres víztartályt, amiből az öntözését a területnek fogjuk megoldani, és ennek a napelemes szivattyú rendszernek a vezérlő elektronika csövei jönnek végig ezen a kábelrendszeren keresztül. Itt ezen a területen körülbelül mikorra várható, hogy a munkálatok befejeződnek? Illetve hát gondolom azért egy jó ideig folyamatos lesz még.
Pontosan, hát gyakorlatilag a kert az egy gyakorló kertként fog működni. A célunk az, hogy itt folyamatosan legyen munka, tehát az ide érkező látogatóknak is, de azoknak is, akik gyakorlatra vagy tanulni szeretnének jönni, nekik legyen folyamatosan munkájuk itt a kertben. Alapvetően viszont a parképítéssel, ami látványos része, ami a látogatók által, vagy a, ha úgy tetszik, laikus látogatók által is érdekes terület lesz, azzal szeretnénk egy hónapon belül elkészülni. Tehát gyakorlatilag a ház átadásával együtt szeretnénk a kertet is átadni, hogy mint egy közös látványosságként tudjunk megnyitni, a tervek szerint. Tehát tulajdonképpen itt a környékbeli szakiskolák diákjai is jöhetnek akkor ide? Abszolút mértékben. Az összes kertészettel, hát különösen, hogyha gyógynövénnyel foglalkozó iskolát találunk, akkor velük nagyon szívesen veszük fel a kapcsolatot. Jelenleg van most egy diák nálunk a Keszthelyi Georgikon Egyetemről, illetve a budapesti Corvinus kertészeti karának a gyógynövényes részlegéből volt tavaly egy diák nálunk, és hát szeretnénk, hogyha minél többen jönnének. Azért is fontos ennek a gyakorlati helyszínnek az elkészítése, mert hát sajnos a jelenlegi iskola és a pénzügyi viszonyok mellett a kutatókerteket azokat egyre inkább visszafejlesztik, vagy visszaépítik. Nem jut elég pénz az oktatásban arra, hogy a kísérleti kerteket, kutatókerteket fenntarthassák, és gyakorlatilag ebben szeretnénk egyfajta szerepet vállalni ezzel a kerttel. Nyilván nem a pontosabban a magunk lehetőségei szerint, de minél inkább igényesebb szakmai kutatómunkát szeretnénk itt meghonosítani a területen. Ez ugyanúgy pályázati pénzből sikerült, mint az épületet, vagy ez ugyanaz a... Ez egy közös pályázat, aminek a része, hát amellett, hogy a pályázatnak a része az épületnek a megépítése, természetesen a kertnek a megépítése, továbbá a pályázatnak még része az is, hogy itt a Balaton felvidéken a ismertebb túraútvonalakat feltérképezzük, és kis virtuális névjegy táblákkal ellátott mobiltelefonos, okostelefonos alkalmazással a gyógynövényeknek a információit hozzáférhetővé tesszük. Nem csak itt helyben, természetesen ezt a rendszert itt helyben is használhatjuk majd, de a célunk az, hogy minél szélesebb körben tudjuk feltérképezni, vagy bemutatni azt a növényvilágot, ami a Balaton felvidéken elérhető. Azért is, mert borzasztó gazdag ez a növény, gyógynövényes szempontból is borzasztó gazdag ez a Balaton felvidéki flóra, illetve olyan szempontból is érdekes ez nekünk, hogy nyilván a sok turista látogató, aki érkezik akár a szelíd turizmushoz kapcsolódóan túrázók, akár pedig erdei iskolákban levő fiatalok, vagy azok a spontán látogatók, akik egyébként a túrázással töltik az idejüket, őket lássuk el információval, minél inkább gyógynövényekről, és hát szeretnénk azt, hogyha szűkebb régiónk, Zánka és környéke gyógynövényes termékek készítésében minél inkább be tudnak kapcsolódni. Látjuk, hogy ez egy folyamatosan érdeklődést, vagy érdeklődésre igényt tartó terület. Ilyen szempontból is érdekes ezzel foglalkoznunk, de hát azt mindenképpen szeretnénk, hogy ennek a szakmai alapjait is itt a helyszínen el lehetne sajátítani, vagy minél mélyebb ismereteket lehetne a gyógynövényekről megtanulni. Itt helyben, a kertben, a látogatóközpontban, de a túraútvonalakon, az ösvényeken is, akkor a környékünkön a túrázókat is eláthassuk ezzel az információval. Körülbelül hány főnek tudnak itt állandó munkát biztosítani? Hát jelenleg most 5 fő kezdte meg a munkáját május 1-től, és szeretnénk, hogyha ez a szeptemberi időszak az első szezon után egészen 6 fő, vagy akár 7 fő is lehetne. Nyilván a nyári szezonban több munkás kézre van, vagy több segítségre van szükségünk, a passzív időszakban talán kevesebbre van szükségünk. A pályázati vállalásainkban is legalább 6 embernek, a érdekes statisztikai számmal 6,3 embernek kell munkát biztosítanunk az elkövetkezendő 5 évben, úgyhogy ezt a minimumot mindenképpen tartani fogjuk. Ehhez szeretnénk minél több érdeklődőnek is munkalehetőséget biztosítani, vagy azoknak a helyieknek, akiknek egyébként van érdeklődése ez iránt a területi rend. Úgyhogy sokan megkerestek minket, nagyon köszönjük mindenkinek, aki gondolt ránk, akár rokon, akár ismerős szintjén, és ajánlotta, hogy eljönne hozzánk dolgozni szívesen. Hát azért örömmel mondom, hogy a többség, aki itt van most hozzánk, illetve a környékbeli. Úgyhogy remélem, hogy a jövőben is ezt így tudjuk, vagy sikerül. Természetesen mi szakemberekre is mindig szükségünk van. Tervezünk még fölvenni augusztustól egy kollégát, aki kertészmérnökként gyógynövényes kimondottan végzettséggel bír. Ő sümegi illetőségű, de ha esetleg egy újabb tanulóit majd kedvet érez hozzá, akkor őt a jövőben nagyon szívesen lehetnek magunknál.
szép tervek, ezekhez kívánunk akkor sok sikert és további jó munkát. Feri bácsi, jelenleg milyen munkát végeznek a hölgyek? Tulajdonképpen a kertészeti részét, a szaporítást, cserepezést, ültetést. Ez a lelke a kertnek, mert az, hogy van egy épület, áll már, hál' Istennek, ez nagy dolog, de ezt idegenek csinálták. Ezt viszont már innentől kezdve teljesen saját kezüleg, saját erővel, illetve hát a kaláka, az összefogás nagyon sokat segít. Összegyűjtöttem idáig durván 200 olyan növényt, amit eltelepítünk, majd vadnövényeket, ezt, amit gyűjteni lehet. Ezek itt deponáljuk egyelőre, aztán beleszkerítve ültetjük. A szaporítást folyamatosan csináljuk most már másfél hónapja. Amit dugványról lehetett szaporítani, az dugványról, tőosztással mindenhogyan igyekeztünk, hogy legyen telepíthető növényhelyest a tereprendelkezéssel. Hát egy kicsit elcsúsztunk vele, mert jó lett volna egy hónappal ezelőtt már telepíteni, tehát semmi nem késő, még szeptemberig szép lehet a kert is, meg a terület is. Konkrétan milyen palántákat dugványoznak, illetve palántáznak a nők? Hát most a rozmaring volt, amit befejeztek, aztán levendulát, paradicsomot, paradicsomból is lesz legalább 15-20 fajtánk, paprikából is, más zöldségnövényekből is, de hát minden gyógynövény végső soron, ezért igyekszünk olyan választékot bemutatni, ami tényleg egyedülálló lesz. Hát több félékből is több mint 20 féle van elvetve, napraforgóból is, dísznapraforgók elsősorban, abból is 20 fölött vagyunk. Úgyhogy nagyon sok olyan növényünk lesz, hál' Istennek, itt még ritkaság részben. Hát ezért használunk nagyon sokféle talajt is, komposztot, háromféle tőzeget, alginitet, meg hát a termőföldet is használjuk, hogy minden lehetőleg jól érezze magát. Hát nyilván ahhoz kellenek árnyékot adó fák is, hogy a erdei növényeknek kedvezzünk, de hát egyelőre majd árnyékoljuk mesterségesen, hogy azért itthon érezzék magukat. Most a szaporítóládákból ezek az apró kis növények egyelőre cserepekbe kerülnek. Megy ki szabadföldre, vagy vissza a fólia alá? Szabadföldbe megy minden, fólia alatt nem lesz semmi, illetve lesz egy kis üvegházunk, aminek az alapját kiásták, abba majd szaporítunk elsősorban, illetve teleltetünk is növényeket, de főleg a magvetéseket csináljuk. Hát már most is több olyan szervezettel, iskolával vagyunk kapcsolatban, ahonnan magcserét kapunk, cseremagokat, és ezt mi is szeretnénk viszonozni, úgyhogy én is gyűjtöm a magukat, 100 fölött van már a vadnövényekből, amit gyűjtöttem, hogy ami itt megterem, azt máshol is tudják bemutatni, hogy minél változatosabb legyen ez a szakma is, ez a világ. Épp ezt akartam kérdezni, hogy az alapanyagot honnan szerzik be, de hát akkor ezek szerint ugye saját kezüleg gyűjtik, és csere alapon. Így van, hát vásárlunk is azért elég sokat, mert mindent nem lehet. Hát ősszel szeretnénk csemegeszőlőket telepíteni, hogy a vendégeknek is jusson. Ne csak borral tudjuk kínálni a vendégeket, hanem szőlővel is. Meg gyümölcsökből is egy teljesen széles körű választékot, ami gyógynövény is tartunk majd, hogy megismerjék, megismerhessék, és teljesen bio alapokon szeretnénk. Hát az idei év a kezdő év, aztán 3 év múlva lesz bio a kert, úgyhogy ez ilyen részben mintakert is lesz, hogy lehet a szőlővel együtt a gyógynövényt és zöldségeket is tartani rendes körülmények között, nem csak műtrágyával.
a növényvédelmet is biológiailag fogják megoldani? Így van, hát részben már most a növények összeválogatásánál igyekszünk úgy telepíteni a növényeket, hogy egymás társaságában jól érezzék magukat. Ez már majdnem a permakultúra, amikor az ökoszisztémát úgy próbáljuk összeállítani, ahogy a természetbe összetársulnak a növények, összeáll ez a társulás. Csak hát nyilván ez majd 3-4 év múlva áll be ezen a területen, amikor már lesz olyan ökoszisztéma, hogy fák, bokrok, évelők, egynyáriak, minden folyamatosan, akkor lesz teljes. Hát köszönöm szépen, Feri bácsi. Köszönöm szépen.